tavalyi nagy sikerű Thesaurus elnevezésű programunkat szeretnénk idén is megtartani augusztus 2 utolsó péntekén. A maga a Thesaurus szó kincstárat, tárházat jelent, azért választottuk ezt az elnevezést, mert szeretnénk megmutatni a nagy közönségnek, az apátságnak a kulturális, művészeti értékeit. A program része az, hogy megtekinthetnek olyan helyiségeket, amik alapjáraton nem látogathatóak. Megnézhetik a könyvtárat, ami most fel lett újítva. Itt mesélek egy picikét az apátság könyvtárának a történetéről, ami egy elég hányatott sorsú történet, és néhány könyv is bemutatásra kerül, ami valamilyen szempontból érdekes lehet a látogatók számára. 2 plusz olyan helyiség is bekerül a programba, ami eddig nem volt látogatható. Az egyik az apáti szoba, az 1950 előtt ebben a szobában, ebben a lakrészben élt az apát. Ez is most felújításra került az elmúlt évek során, ezt is szeretnénk megmutatni a hozzánk látogatóknak, és a kórus, a szerzetesi kórus és az orgona karzat kerül még bele ebbe a programba. Ez is egy gyönyörű szép barokk tér, amit szeretnénk megmutatni az embereknek.